Több száz gyakorló óvodapedagógussal és ugyanilyen szakos hallgatóval telt meg a Nyíregyházi Egyetem Bessenyei aulája kedden. A tavaly után idén másodjára rendeztek számukra konferenciát, azzal a céllal, hogy olyan ismereteket nyújtsanak nekik továbbképzés jelleggel, amelyeket aztán kamatoztatni tudnak az óvodai nevelő munkában. Az idei esemény témáját a fenntarthatóság, az egészséges életmód és a testi-lelki egészség adta. Azt gondolom, hogy ez a három vezérszó vagy kulcsszó, ez nagyon szorosan összefügg egymással. A fenntarthatóság az egyik legfontosabb globális probléma ma Magyarországon, és nem csak Magyarországon, hanem a világban. És hát természetesen a környezet tudatosságot és az egészséges életmódra nevelést azt az óvodában kell kezdeni, annál eredményesebb lesz. Az előadások során szó volt például az óvodások agyi érési folyamatairól és mozgásfejlődéséről, valamint az óvodapedagógusok kiégéséről. Dr. Kis Ferenc a fenntarthatóságra nevelésről beszélt, szerinte a gyerekek ösztönösen érzik ennek fontosságát, így náluk a legkönnyebb a szemléletformálás. Elmondása szerint mi felnőttek ugyanakkor félreértjük a téma lényegét. A fenntarthatóság arról szól, hogy nekünk felnőtteknek, szülőknek, nevelőknek, döntéshozóknak is sorolhatnám mindenkinek, úgy kellene élni, hogy a gyerekeinknek biztosítsunk legalább olyan jövőt, mint amit mi megéltünk. És sajnos most nem ez a helyzet. Tehát azt is mondhatnám, hogy ne vegyük el tőlük. Na most, hogyha időben elkezdjük, és a gyereknek azt a természet szerezetét, ami benne van, hogy szereti a növényt, az állatot, és tele van érzelemmel, odaadó, ha ezeket sikerül megőrizni az általános iskolában, a középiskolában és az egyetemen is, akkor ez nagyon jó alapot ad. Mivel a gyerekeknek még nem lehet függvényeket, grafikonokat mutogatni, szerintem mesekönyveken keresztül lehet az ő figyelmüket felhívni. Úgy látja, jó úton járnak az óvodák, a szakemberek pedig nyitottak az újra változásra. Nyíregyházán egyébként 4000 óvodást látnak el az önkormányzat fenntartásában működő 35 helyen, összesen 167 csoportban. A városvezetés célja, hogy az infrastruktúrális feltételek mellett megfelelően képzett szakemberek is rendelkezésre álljanak. Az ő feladatuk ugyanis, hogy minél korábban átadják ezeket a fontos ismereteket. A gyerekekben rögzülnek ez a tudás, ez a tapasztalás, ez a gyakorlás, és ez szerint fogja majd élni az életet. Most szocializálódnak, most tanulják meg azt, hogy hogyan kell viselkedni a társadalomban, és még ők ezt a tanítást a szülőknek is továbbadják, amikor figyelmeztetnek bennünket arra, hogy de hát szelektíven kell gyűjteni a hulladékot, hogy menjünk a játszótérre, sportoljunk, kerékpározzunk. A Nyíregyházi Egyetemen ebben a tanévben fog végezni az első óvodapedagógus évfolyam. A szak népszerűségét pedig az is mutatja, hogy mintegy 400 hallgató tanul ezen a képzésen.